Sziasztok, jó reggelt! Jó reggelt, ugyebár most jelenleg fél 12 van. Mondtam nektek ugye, hogy reggel fogok felkelni olyan 5-6 fele, sikerült is igazából, nem erről van szó. Csak ugye fél 4-kor sikerült elaludnom, hajnali fél 4-kor, úgyhogy nem aludtam valami sokat. Reggel viszont felkeltem, semmi probléma nem volt. Bocsánat, csak a reggeli kávé, muszáj. Sikerült reggel felkelnem, de vissza kellett aludnom, hogy reggel kellett mennem ide meg oda. Hazajöttem. Aztán most van, visszaludtam reggel 9 fele, mostanáig. De most legalább jó vagyok, szóval teljesen fel vagyok frissülve, úgymond igaz, elég kómás vagyok még, de ezzel ne foglalkozzatok, rengeteg videóban lesz még, hogy így nézek ki. Felkészültem a gameplayezésre, ugye úgy volt, hogy reggel csinálom, és a délelőtt, de energiám nem lett volna rá, hogy én most kelljen gameplayezni 2-3 óra alvással. De itt van előttem a délután, úgyhogy nyugodt szívvel tudok nekiállni ennek a dolognak. Remélem várjátok. Mert én nagyon várom, az biztos. Csak kibaszottul kómás vagyok. Komolyan mondom, annyira szarul is aludtam az éjjel ebbe a pár órában, olyan dögmeleg volt. Nehezen is aludtam el, szarul is aludtam, elaludtam, szóval. Reggel 9-kor meg ugye már megint dögmeleg van, szóval. Mi van? Nem lehet normálisat aludni szerintem ebbe a melegbe. Ráadásul én olyan vagyok, hogy még nyáron is be kell, hogy takarózzak. Mert nem tudom, szeretek betakarózni. De most nem sikerült, szóval most elértem azt a pontot, hogy azt mondtam, nem fogok betakarózni, hát akkor meg döglök. Lehet ezért nem aludtam olyan jól, mert nem takaróztam, de a tököm se tudja. Minden esetre most itt vagyok, fogyasztom a reggeli kávémat, egy kicsit felébredek, és akkor ne kell a gameplayezni, kipróbálom azt a programot, amit küldtek nekem tegnap. Úgyhogy minden zsír és fasza. Csak ennyit akartam bejelentkezek valamikor a reggel. Nehogy azt higgyétek, hogy elvettem. Elvettem? Kit vettél el? Senkit nem vettél el. Itt van ez a dög is. Egész éjjel velem alszik. Egész éjjel. Látsz valamit? Látsz valamit? Bob Marley. Bob Marley. Reggel ugye levittem pár percre, de igazából ennyi volt. Délután tervezem egy nagyobb sétára, ugye, amikor majd vlogolni is fogok az utcán. Majd is csinálok videót. De a jelenlegi helyzet ugye az, hogy most ezt feltöltöm, elkezdek lassan gameplayezni. Nem tudom melyikkel fogom kezdeni. És elkezdem feltölteni majd a gameplayeket, aztán lesznek majd még ugyanúgy vlog videók, úgyhogy nyugodjatok meg. Itt vagyok és leszek is már elég sokat, úgyhogy csak együtt akartam nektek mondani. Úgyhogy sziasztok! Remélem várjátok a következő videót, mert én kibaszottul várom ilyen kómásan. Na, szevasztok!